Na, ez az a kis pejanyér erősítő, amit úgy első ránézésre simán alul lehet becsülni, aztán ugye bekötöd, és rögtön érezni fogod, hogy ezért ezt nem viccből építették. Ez pedig egy Pioneer SA8800-as integrált erősítő, méghozzá a 70-es évek elejéből, és ugye ez kétszer 50 wattot tud 8 ohmon, tiszta komplementer, kimeneti csatlakozó kondenzátor nélküli végfokkal, FET vezérlőfokozattal, 2 fonó bemenettel, 2 magnókörrel, AB hangfalkezeléssel, és még az előerősítőt és a végfok erősítőt is külön lehet benne választani. Van ugye loudness, van némítás, alacsony és magas váltószűrő, szóval ez úgy azért tényleg egy rendesen megépített kis erősítő, és azért szerintem hangra is elég kellemes, de meg fogom nektek mutatni digitális forrással is, és meg fogom nektek mutatni analóg forrással is. Amit még érdemes tudnotok, és nagyon fontos, hogy esztétikailag szerintem teljesen rendben van, és ez úgy érkezett hozzánk, hogy Japánban szervizelt modell, tehát hogy a teljes karbantartást kapott, de látszik, hogy foglalkoztak vele, mert ha megnézitek, a készülékházat is újra fújták, és nagyon szép állapotban vannak a csatlakozók is, illetve a kezelőfelületek is, és az előlap is. Megmutatom úgy nagyjából hátul is, amennyire tudom. Na most még mielőtt belemegyünk ugye a hangtesztbe, végigpróbáljuk ugye a kezelőszerveket, és el is mondom az árát. Tehát ez az erősítő átalakító trafóval együtt 250 000 forintért elvihető. Úgyhogy akkor kapcsoljunk is egy kis zenét. A digitális forrás most az Atheron Audio szolgáltatja szintén, és ez a belépő streamerük a One, tehát ez az Atheron Audio One, és szintén egy Atheron Audio által modifikált Gustard X26-os DAC, ahol az analóg fokozatot és a teljes digitális kört is az Atheron Audio módosította. Úgyhogy akkor indítsunk is egy kis zenét. Én ide bekészítettem egy kis Dianát, és akkor próbálgassuk végig ugye a kezelőszerveket. Rögtön kezdjük is a hangerő gombbal. Azért ahhoz képest, hogy 2x50 watt van harapása. Jó, balansz. Ez a jobb. Ő a bal. Ugye itt van a csatornaválasztó. Azért hallatszik, hogy így nagyon picit megsercen, de hát ugye egy 50 éves készüléknél nagyon ritka az, hogy minden egyes kezelőszerv és potméter az tökéletesen sercegésmentes. Nyilván egy kontaktkezelés valószínű, hogy itt is ráférne a kezelőfelületekre. Jó, nézzük tovább. Monitor, loudness. Ez jó rárakta a mélyet. Jó. Némítás. A módok. Visszarakjuk normál módba. Filterek. Speaker választó. Jó. A vágások. Atyavilág. Jó, tekerjük és visszakapcsoljuk is ide nagyon gyorsan. Jó, és akkor most egy kicsit füleljük meg a hangját, hogy egy picivel nagyobb hangerő. Don't make a sound, it's so dark. Even Fido is afraid to bark. Such a perfect chance to bark, and there's no moon at all. Should we want atmosphere for inspiration, dear? One kiss will make it clear that tonight is bright and bright moonlight might interfere. No moon at all up above. This is nothing like they told us of. Just to think we fell in love and there's no moon at all.
is nothing like they told us so. Just to think we fell in love and there's no moon at all. No moon at all. No moon at all. No moon at all. Jó, most pedig menjünk rá egy picit az analógra. A streamert megállítjuk. És ide pedig fölpattintottam egy kis Joe Crackert. Hát, ha tetszeni fog. Hopp, azért át kéne kapcsolni. A kis PR 1150. Az elejét. Ha szeretnél még ilyen kis csodákat látni, akkor mindenféleképpen kövess be, mert rengeteg vintage készülékekkel készülök nektek, illetve készül a csapatom így a közeljövőben, és mindenféleképpen iratkozz fel a YouTube csatornámra, mert a tartalmak oda is felkerülnek, illetve ott ki szoktuk bővíteni egy picit így a tartalom készletünket, mert jó néhány olyan tesztvideónk van, amit mondjuk itt nem osztok meg veletek. Úgyhogy ez most így ennyi volt, szerintem ami jó, azt nem kell túlmagyarázni. Ez a kis erősítő nagyon egyben van, úgyhogy az új tulajdonos az biztos, hogy sok örömet fog benne találni. Sziasztok!